Sziasztok! Ma egy olyan örömért, hogy sikerült beszereznem, bár, mint mondtam nektek korábban, a hőn vágyott gyerekkori készülékemet, a Nintendo Game Watch Mickey Egeres szeretném újra a kezembe venni, és 2 héttel ezelőtt beszereztem ugye az orosz változatot, a Nupagagyit, illetve szembe jött velem most egy szintén orosz változat, de ez ugyanaz, mint a Mickey, vagy legalábbis az LCD kijelzője ugyanaz. Ugye most egy érzelmi alapon történt vásárlást csináltam, erre jól ráérzett az eladó is, és szégyen ide vagy oda, nem hogy lealkuttam a készüléket, hanem az eladó felalkutta. De hát ettől függetlenül örültem neki. Igaziból működött, kipróbáltam, viszont már útközben láttam, hogy többször reszeteli magát a készülék, pedig hímes tojásként, what the fuck, bántam vele, és látjátok, lenyomtam pár játékot itthon, és egyfolytában így reszeteli magát. Hát lehet, hogy ez nem tudott probléma volt, de ha esetleg tudott volt, akkor egy pici pénz mehet jótékonysági célokra, ha nem volt tudott, akkor elnézést kérek, de hát majd látjátok a szimptomákat. Ugye az eladó már mondta, hogy hát vigyázni kell, hogy hideg helyre ne, tehát ez már így utólag így lehet, hogy gyanús, de mindegy. Tehát ettől függetlenül a készülék rendben van, alapvetően külalakra megvan a kis záró, fedél is, tehát akkor nincs más hátra, mint előre kapjuk szét a készüléket, bár kiráz a hideg, mert szerintem gyerekkoromban is ez volt a vége annak a készüléknek, amit most már nem találok, hogy szétszedtem, és hát az úgy is maradt. Ugye a másik készüléknek az elemházzal volt probléma, folyton zárlatos volt, úgyhogy először azt próbálgatom itt, hogy hát ha itt is valami ilyesfajta gyógyítgatást kell csinálni, de továbbra is csinálja ezt főleg a bal felső gombnyomására egyébként ezt a reszetelést. Úgyhogy ez így önmagában nem oldotta meg a problémát, úgyhogy akkor még egy dolog, ott kicsit megagyusztálva, ugye volt már olyan, hogy kis papírlapot oda berakva, mert valami kontakthibának tűnik egyébként, tehát nothing special, de hát így is látjátok, tehát folyton ez a reszetelés, tehát hajam égnek áll, komolyan mondom, hogy mi lehet. Úgyhogy egyébként az a kis kondi ott eléggé lötyögős volt, és nézzétek, ha így megnyomogatom, olyan furcsa szimptomákat produkál, hogy az ott biztos, azzal van valami gebasz. Úgyhogy hajrá, menjünk tovább. Hát ettől már nagyon félek, mert ugye itt már kiesett az LCD kijelző, és egyéb bajok lehetnek. Egyébként a még annyi, hogy én mindig műanyaggal nyúlok alá, mert látok videókat, hogy delikvensek 40 évet átélt készülékeket ott az üvegnél elkezdenek karistolni mindenféle dologgal, és akkor megugrik a kis csavarhúzó, és annyi a történetnek. Na akkor forrasszuk meg azt a kis kondenzátort. Egyébként, hogy most szétszedtem, akkor fogtam a darabokat, és azok mentek egy jó kis mosószeres fürdetésbe legalább, ugye, kis kontakt pucolása az érintkezőknél, a gombok érintkezőjénél. Ugye magát az üveget nem mertem letörölni, bár van egy-két kisebb folt rajta, de nem vészes. És még ott az elem saruknál is, vagy a befogatásnál is találtam egy kis gyanús szimptomát, jeleket, mintha kis repedések lennének, úgyhogy az is kapott egy kis forrasztást. Közbe száradtak a gombok, és akkor fogjuk, és óvatosan megpróbáljuk összeilleszteni a készüléket, és nézzük meg, hogy eredménnyel zárult-e a beavatkozása, vagy a beteg meghalt. Bár a műtét sikeres volt. Hát megőrülök, megint. Ugyanez. Hát. Úgy tűnik, hogy a készülék az működik.
Akkor rakjuk össze a készüléket. Minden csavar bekerült a helyére. Kis ütögetés, mozgatgatás, és gyakorlatilag úgy néz ki, hogy a készülék működik. Úgyhogy le is nyomtam egy jó kis menetet gyorsan. Egyébként nem ennyire homályos a kép, csak hát a vakut elfelejtettem bekapcsolni, úgyhogy egész szép a készülék. Úgyhogy nagyon köszönöm, hogy megnéztétek, és hogyha egy Miki játékot, Game & Watch-ot tudtok nekem szerezni, akkor azt nagyon megköszönöm. És köszönöm a figyelmet. Legyen szerencsénk máskor is, és lájkoljátok, hogyha tetszett a videó. Illetve iratkozzatok föl, sziasztok!